Szeretettel köszöntöm Önöket Fábián József emlékére rendezett 15. térségi szőlészborász találkozó alkalmával. Külön köszöntöm dr. Kontrád Károly országgyűlési képviselő urat, a Belügyminisztérium államtitkárát. Jó napot kívánok! Szedlák Attilát, Litér község polgármesterét, a Kelet-Balatoni térség önkormányzati társulása elnökét. Nagy tiszteletű Császár Attilát, a Veszprémi Református Egyházmegye esperesét. Vörösmarty Éva Veszprém megyei képviselőasszonyt. Hedvig Zsoltot, Alsós község polgármesterét. Ferenczy Gábornét, Lovas község polgármesterét. És az üdvözleten túl én a köszönetemet szeretném valamennyiüknek kifejezni, hogy életben tartják Fábián József, ennek a remek embernek, alsős szülöttjének az emlékét. 15. alkalommal lehetünk itt, és biztos vagyok benne, hogy ennek a kiemelt rendezvénynek, amit az önkormányzat és a Kelet-Balatoni térség önkormányzati társulása közösen szervez a kertbarátkörökkel, illetve egyéb szervezetekkel, ennek folytatása lesz, hiszen így tudjuk valóban az emlékét megőrizni Fábián Józsefnek, a tudósnak, az esperesnek, ennek a remek embernek, aki tényleg született Alsősön. Én vagyok a szőlőtő, ti a szőlővesszők, aki én bennem marad, én pedig ő benne, azt terem sok gyümölcsöt, mert nálam nélkül semmit sem cselekedhettek. Tisztelt egybegyűltek, kedves testvérek, mivel az Ószövetségben több mint 200-szor, az Új Szövetségben pedig körülbelül 300-szor fordul elő a szőlő, illetőleg a bor kifejezése, ezért nyugodt szívvel állíthatjuk mindannyian, hogy a bornak nem csak filozófiája van, ahogy Hamvas Béla írja nagyszerű művében, hanem ezek szerint teológiája is. A szőlő és a bor a magyar kultúra fontos eleme, és én azt gondolom, hogy Alsős sokat tesz azért, hogy ennek a értékét tovább gyarapítsák, tovább gazdagítsák. Én Nagy Tiszteletű úrtól azt kérdeztem a megnyitó után, hogy vajon Fábián József szerethette és fogyaszthatta a finom balatoni bort, és Nagy Tiszteletű úr megnyugtatott engem, hogy valószínűleg igen, ugye erről az írás nem szól, de úgy gondolom, hogy akkor is nagyon finom borok voltak Alsősön és környékén, és ma meg még finomabbak vannak, és szerencsefélék vagyunk, hogy ezeket kóstolhatjuk, fogyaszthatjuk. Üdvözlöm az egybegyűlteket, Babicki László vagyok. Mint látják, titulusból van bőven, még már nem fér több, úgyhogy nem írtam többet. Alapvetően a kötődésem a bordékhez annyi, hogy ott születtem, ott nőttem föl, ezért dolgozom nagyjából, ez az életem, ez az életcélom, hogy a mátrai bordéket fölhelyezzük a magyarországi gasztronómia térképére és a világban is. Tehát ugye 7000 hektár a szőlőültetvény, vagy a 7000 hektár környékén van, ami beültetett szőlőültetvény, viszont 30 000 hektár az, ami első és 1-es és 2-es katasztrális besorolásúak, tehát ezek a legjobb minőségűek, ez ugye nagyjából itt is ugyanígy működik ezen a részen is. Ha dél felé jön a nap, erénye is van annak, böske lánya serényen, viszi